Na, elérkezett az újabb videó. Na, mit akartam amúgy csinálni? Az ez clearer. És ez nem a privát, de hogy a priváton ezt lehet csinálni, ezt most kiderítjük. Mert privát azt arra szoktam használni, hogy hogy építsük. Jó, bent van Levi, és elindult azt a... Jó, és lesz egy olyan, hogy tüskéket rárakok, és úgy megyek neki. Ez jó lesz. Mindjárt kész is vagyok a tüskével, és akkor már csak el kell tüntetni, amit most nem egyesével fogok, mert ahogy látjátok, az idő az megy, és így könnyebb. Még nem tudom, hogy a könnyebb, én így szoktam, vagy fog valaki úgy, valaki így. De ez jó lesz. Itt eltüntetjük. Hoppá. Így. Hát így jó. És még rárakok ilyeneket. De miért nem lehet rárakni jetpacket? Tehát ez szenvedek. Ja, meg ki van kapcsolva a repülő. Vagy hát nem lehet repülni. Azt nem ekkora. Ez nagyon jó lesz. Közben itt én felszedem a fegyvereket, mert ez nagyon jól jönnek, hogyha a hajom az szétmegy, és akkor megfogom Levit, aki ugye itt tart velünk, és lelövöm, nem tudunk bemenni. És hogy? Három, kettő, egy. Pacek a jó, mi pacek? Hogy néz ki. Az első, hogy egyszer volt a másról, azt is annyira örültünk. A harmadik még nem volt. Ez mi? Amúgy ez jól néz ki, esküszöm. Esküszöm. Szétrakta ő is. Na, ezt is. Három, kettő, egy. Mehetünk. Jó? Mi? Na. Jaj, ne. Hát ez könnyű. Gyereket szétkapjuk. Mondjuk ő is durvát épített, csak leesett a... Hogy menekül. Jaj, ne. Levi, gyere ide. Hogy menekül. Amúgy, ugye nem rakok rá ennyi tüskét, amúgy megnyerte volna a gyerek. Hagyjam élni. Felborul. Hagyjam élni. Jaj, ne. Jön. Ne. Jó. Ez nagyon jó, és fel van borulva. Hát én se láttam. Így csatázunk felborult csávos. Kocsi. Lehet, hogy már láttam, csak jó, értitek.
Aki nem, az nem, szerintem senki se érti, de mindegy. Ne, jó? Összeterik. Nem áll. Ez jó lehetett volna. Hát mondjuk azért eléggé nehézkes volt. Megdöglök. Na, akkor megyünk egy újabbat, és amit meg akartam mutatni. Neki több van, de mégis azért jól néz ki. Majd itt most tudunk repülni, és akkor jöhet egy kis... jöjjön mondjuk. Készen vagyunk. Szerintem jó lett, itt a tüskéket rárakjuk. Na hát lassan kész leszünk a tüskével. Így oldalra, ezeket feljebb rakjuk. Ó, ott a tüske, Istenem. Minden bajom van. Jó, ezt itt láthatatlan áttesszük, ugye ki kell nézelni. Jó, hát 5, 4, 3, 2, 1. Úristen, skacok. Ez mi? Jézusom, ez mi? Hát ez valami buta. Ezt nem fogjuk tudni legyőzni, ez lehetetlen. Három, 2, 1, go! Az mi volt, skacok? Ez mi? Jézus Isten, az mi volt? Úgy. Ja, és jön vissza. Ez mi? Itt nagy csatában vagyunk. Nem? Remélem nem vesztjük el, de ezt elvesztjük, a tüskék is rajta vannak, hogy biztos, hogy ne vesszük el, de Kármi, a zongorás, azt utálom. A pontát megyek, figyelj, le fog lőni. Ja. Segítség, de ez hogy? Bro. Hogyan? Jó. De, segítség. Meg fog halni. Menekülés nem érdekel, ha gyáva vagyok. Ettől menekülni kell, Jézus Isten, mi történik? Már így mondogatni akartam, hogy ez easy lesz.
Ne. Hú, ez kifogy az üzemanyagunk. Hogyha meghalunk, ez közben lő minket. Ne. Erről beszéltem. Erről. Hát, ez. Atya. Ja, és lájkoljatok, iratkozzatok fel. Remélem, hogy tetszett. Figyelj. Ja, és hogyha akartok ilyen videót, akkor iratkozzatok fel és lájkoljatok. És hát ennyi. Sziasztok!